A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Vagy 17. Vagy valami. Sziasztok, üdv mindenkinek! Ma megint egy kicsit sportolósabb adás lesz, és hát abból következően, hogy gyönyörű szép egyforma ruhánk van, amit a fiúk persze föl tudnak maguktól venni, nekem segítséggel kell, de legalább ez is mutatja, hogy lehet, hogy ma én is valamit fogok csinálni, ugyanis itt van a handikártom, de nem azzal fogunk kezdeni, hanem egy másik gokárttal, ugye mentünk már itt azért elektromos hellkárttal, meg mentünk a fiúk CRG-vel is, tehát hogy itt azért már volt egy-két történet. Most egy lokál, azaz a Kakucsringen bérelhető bérgokárttal fogunk menni, amik ilyen motoros meg gokártos napokon bérelhetőek, több is van belőlük, meg egyébként olyan hétköznapokon, mikor például a Laptiming stábja forgat 6-ig, 6-tól 8-ig, amíg le nem megy a nyári nap. És megmondom őszintén, hogy hiába tűnik ilyen kis egyszerű bérgokártnak, amit gyakorlatilag bárhol kipróbálhatnátok a városban mindenféle fedett helyeken. Amikor a Csabi megtudta az értékeit, akkor egy kicsit azért huhogott. Na ezeket az értékeket oszd meg velünk, kérlek. Abszolút, hiszen ránézésre tényleg olyan, mint bármelyik ilyen bérgokártos helyen lévő gokártok, ugyanaz a kis fedett, burkolt, nagyon aranyos cukiság, csak egy picit erősebb, mert ebbe egy ilyen injektoros 400 köbcentis négyütemű motor van, de 32 lóerővel. Tehát ugye egy bérgokárt általában ilyen 6,5, 9,5 ilyen lóerő szinten. 9,5 az már egy erősnek számít, és akkor azzal lehet rajolni, na ez 32. Tehát, hogy ez szinte olyan erős, mint a 125-ös kétütemű. Ami a másik oldalon áll, igen. Igen, tehát azért mondom, hogy akkor néztem, hogy hoppá, akkor ez egy másik kávéház, úgyhogy kíváncsi leszek nagyon, hogy ilyen bérgokártal milyen menni. János, azért amikor a 32 lóerő kimondódik, és közel olyan teljesítménye van, mint a 125-ös CK-nak, mit gondolsz? Hát gondolom, hogy azért nem fog egy KZ gokart időt menni, de biztos, hogy egy meglepő időt fog menni. Azért mégiscsak a gokartokkal itt azért lehet szaladni rendesen. Ez ugye egy ilyen nagyobb gokart pálya gyakorlatilag. Azt várom, hogy azért ennél lassabb lesz, úgyhogy neked ezzel azért ügyesen kéne menni, csak egy kicsi nyomást. Nem helyezi rám a terhet. Igen. Mert hogy mi nem fogunk ezzel a világot megváltani. Dehogy nem kaptok szervót, és nagyon jó lesz. Ja, úgy, ez tényleg. Tényleg én szervóval ki sem tudtam próbálni, hiszen mielőtt. Kipróbáltam volna. Nem is akarod. Igen. Az a rokiknak való. Értem. Attila ott röhög a kamera mögött, csak szólok. Szerintem ő kiköti a szervót, mikor ti jöttök. Jó van. Szóval jó időt várok tőle, alapvetően nem tudom így hova rakni, mert bérgokartnak túl erős, versenygokartnak túl sok rajta. A védelem. Valami, igen. Játszátok le, hogy ki kezd, és akkor annyi a mai variáció, hogy csak egy köröket fogunk menni, mert én nem akarok többet. Igen, te? Mehető, úgyis közelebb. Nyilván melegítsd meg, és amikor úgy érzed, hogy már nagyon yeti vagy, akkor beállhatsz a rajtba, és akkor neki ugorhatsz. Egy kör után nyugodtan. Jó. Akkor már yeti lesz? Igen. Nagyon szép a ruha, neked nagyon jól áll. Ugye? Mert vékony vagy. Még itt a mikrofon itt Fiaton versenyző barátunknak jól áll az új ruhája. Mutasd meg a kamerának, milyen szép vagy. Mindenképpen nézzétek, milyen szép. Egyedi gyártású overallunk van. Hála a Speedynek. Így. Hála egyébként Zsótiéknak, igen. Most kicsit ezt így. Tehát néha idehozza az Audiát, és egyébként meg intézi, hogy ilyenjeink legyenek. Itt ez a dudor, ez a... Az nem, Persze, jó, azt tudjuk, persze. hogy ez nem a veséd. Az nem. Az még megvan. Szerintem egyben lenyelted a jégkrémet. Lehet a Magnum. Igen. Nagyon jól néz ki. Hátul is? Laptiming? Abszolút. Nem is kicsi, abszolút. De ne nekünk mutogass, mi már láttuk. Meg rajtunk van. Hát, de hát, ha már elfelejtetted. Ja. Azért haladós. Hol kell megállni? Az első rajtkockánál? Igen. Mert ugye sokáig az se bírja.
tehet a megállást. Ezt nem szereti. De egy kis nincs duda, meg rajtprogram, meg minden, hanem megállsz. Megállsz egy pillanatra, azt elindul. Hogy ugrál, de cuki! Viszont ha így fog megjönni a második körbe is, mint most, az nem lesz rossz. Vatkan. Kázai nem így indult el. Négyesig rángatott a igen. De milyen bátran dobta keresztbe hosszába, mi? Nagyon szép volt, te. Azt kell mondanom, kulturáltabb lett a menésre. Na, mennyi az annyi? Öltözhetsz közben. $48,700 az állórajthoz képest. Állórajtból az nem rossz. Főleg úgy, főleg hogy ilyen láttuk, hogy állórajtban. elugrágattál a falu céléig. Hát jobb lett próbáltam. volna, elkezdett tolni futva és beleugrasz. Ja, Tényleg nagyon barátságos. figyelj, a CR-gépeknél 3/10 gyorsabb. Nyilván azt ugye, Pedig ez tényleg ilyen kis de nagyon, kirándulós. a melegítőköröd az sokkal agresszív volt, mindenkinek nagyon tetszett, de ez most már olyan kis kultúrált volt, hogy Hát bementél. persze, ott próbáltam kicsit a gumit úgy csúsztatgatni, melegítgetni, Megmelegítgetni? Most meg nem. És meg nem. Szóval 32 lóerő, úgy egyenesbe megy, de nagyon egyenletes, nem olyan, mint a kétütemű, hogy egyszer csak úgy megindul és agyonüt. Meg nem olyan agresszív, tehát sokkal kiegyensúlyozottabb. Úgyhogy tökre vezethető. Nagyon, Ezt mondta a vérvadó is, hogy nagyon ez a lényege. feelinges. Tehát körülbelül amennyivel nagyobb a pálya, annyival erősebb, mert ugye a kis hobbi pályákon ugye azok sokkal szűkebbek, sokkal Igen. kisebbek. Igen. Ez sokkal nagyobb. Hát igen, csak 4-szer olyan erős, mint egy bérgokárt általában, mert az a Hát- 9,5, nem? Igen, tehát azért jóval erősebb. Azt nem tudom, ha ezért elkezdek pofoszkodni, akkor mekkora baj van. Igen. De egyébként tök jó kézben tartható, meg nagyon jó kis kezes. Meg azért azt gondolom, hogy ezzel a tempóval, amivel te mentél, itt menni 8-10 percet, azért a sport. Igen, hát szó-szó, de Igen. igen. Hát ez biztos, hogy Ott az egyenesben azért pihengetsz. nagyobb tehát, hogy terhelés nem lehet, mint egy normál bérgokárt pályán a 9-esen. Igen, ez igaz. Azért Bár ezek nagyon a rég jobban voltam beragad. olyanon, úgyhogy nem tudom. El kéne menni gokártozni. Igen, bérgokát. Valakinek van fölös dudája hátig. Ő kevésbé ugrál, mert nagy a súlya a csávónak. Ő ki akarja mozogni lendületből a különbségen. Meg nem tudom, de szerintem a gumik is olyan jobban fognak, tehát olyan lágyabbnak érződik szerintem a bérgokártos gumik ennél keményebbek. Azok általában az direkt ilyen bérgokártra egyedi keverék van, ami tartós. Igen. Igen, ő nem veszi el a gázt. Úgy, de szépen kihasználta. Én meg elvettem a gázt. És mégis kapott 9/10. Szerintem Tehát azért az a rajt súlya. Rajt számít. Menő. Azért ez ide megéri kijönni kicsit. Igen, gokártozgatni. Jó volt. Vicces.
Igen, ez nem a bérgokart. Nem az a Ez azért lágyabb. komolyabb gumi. Nem az a bérgokart gumi. De jött, hát Ennyi. igyekeztünk. De egyébként ezzel megyünk el. Igen? Hátul van bérgokart gumi egyedül, mert csak azért... Néztem, hogy milyen szép vagyok. Aha. Kaptál 9/10, de szerintünk ebből lehet, hogy 1,1-et a rajtba. Ja, hát nem indult el. Hát mert ugye a fogyókúra. Ez Zsolt, vagy Attilának kéne mondani, ő szokott mindig ezzel baszogatni. Akkor ülhetsz kázéba, ha lefogysz. És milyen az élmény? Jó, hát mivel alattam szerintem nem megy úgy, így nagyjából fékezni se kell, tehát én lepadlóztam a rajtnál és elengedtem itt a... Tényleg? Igen. Azt a mindenség. Ugye mondjuk itt én rádobálom a kanyarokét, egy picit el is úszott. Az összes többi az átment elég. De kemények vagytok, te jó is. Hát a... Megijedtél. Mindjárt nem ülök be, hallod? Mi van ezekkel? Mész ezzel? Hát lehet. Megkérdezheted, hogy fog a fék, de nem tudom nem megmondani. Ezekkel is csak sűrűbben vagyok. Már is átváltunk egy kis reklám után az enyémre, és megnézzük, Kezdesz izgulni. Én már nagyon régóta izgulok. Megnézzük, hogy ők mit tudnak kézzel. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Na és akkor most ugrik a majom és mindenki a vízbe. Jön az én gokártom. Egy javítás. 255 centi, nem 400. Igen, én Akkor még fájdalmasabb 32 rosszabbul tudtam, de 32-es timmel. Na ez csak 125-ös, olyan, mint a tietek, ugye tudjátok. De erősebb. Csak egy picit erősebb, de nem életveszélyessel. Ugye ami nekem segítség, hogy rajta van a szervó, minden fönn van a kormányon, ugye bal kézzel húzzátok a gázt, és a jobb kézzel azt a kart, ami ott látszik, azt kell nyomni, az lesz a fék. Wow. Ez a rendszer. Remélem van egy közeli róla. És van benne öv, amit meg ugye muszáj bekössetek, meg különben lifeg. Tehát nem kell lehúzni, mert hogy ti tudjatok dolgozni testből, de ugye engem még le is húznak. Nagyjából ennyit kell róla tudni. Meddig húznak? Harasztig vagy? Engem úgy Attila úgy leszokott tépni, tehát ott már nem beszélgetek. Úgyhogy akkor én be is ugrom, megmelegítem, meg akkor megyek én elsőre, aztán jöttök ti. Tök jó. Fékkel meg ilyen finoman kell, mert tudod, hogy miatt a Nagyon gyenge erővel már le tudod blokkolni a hátulját. Aha, csak hátul van fék. Ugye az Nem szabad. Tehát, hogy nem szabad ilyen őrült nagyot. Tehát inkább ilyen gurulósabb féktávok. A furcsa ritmusa van, én mikor mentem vele egyszer, akkor eleve az, hogy átszokj, hogy fékezni kéne, és az itt van. Igen. Na, a sima pedál nem működik. Nincs pedál. Nincs benne. Pont mire odaérne, hogy elkapja, akkor kell venni. Nagyon ijesztő, hogy néha kanyar kijáratni elkapja a gyorsul. És azt húzod a gázt? Igen. De az fordul a kormány. Mind a kettő. Hogy fixen fogod. Hát ő neki ugye régen oda volt kötve a kezeket eleve. Igen. Ez úgy lenne jó.
49,7. Kedves nézők, megtapsoltak. Nagyon cukik, valamennyire láttam. Attéknak jár a taps, mert az, hogy már így tudok vele menni, az nyilván az ő érdemük, mert azért nagyon-nagyon sok munkát raknak abba bele, hogy egyre jobban rám legyen szabva a dolog, és azt képzeljétek el, hogy a májusi EB futam óta is még változtattunk. Már nüanszokat, de most már olyanokat vettem észre, hogy a fék az mondjuk egy 2 centivel föntebb volt, és amikor féktávot akartam komolyat venni, akkor nem ide fogtam, hanem ide. És ez az átnyúlás is már az EB-n kiderült, hogy zavar. És most éppen azt vitték lejjebb, tehát most ha ti, akik tudjátok fogni rendesen a kormány, nektek csak ennyit kell csinálni a fékhez, és ez nem kell elmozdítani. Nyilván én így is elengedem, csak ez a mozgás sokkal könnyebb, mint ennyit elnyúlni. Tehát ilyen minimálisakat tudunk még változtatni, ami persze nagyon sok teszt, meg nagyon sok beszélgetés, meg nyilván látják azt, hogy mire vagyok képes, mitől érzem jól magam. Az EB-n például az is kiderült, hogy jobban érzem magam, ha csúszik. Tudjuk, hogy lassabb, de még úgy is gyorsabb vagyok, mint hogyha Ati olyat állít, ami befordul mindenhova. Aha. És ezért inkább úgy csináljuk, hogy egy picit hadúszom. Nyilván nem ennyire, mint amennyire most művészkedtem, de a francia pályán is nagyon sok volt a keresztbe csúszás, és úgy voltam a leggyorsabb. Lehetne ebből persze még nekem tanulni, hát tudjuk, hogy ez egy másik szakma, nem ebben nevelkedtem, úgyhogy ők csak azt szokták mondani, hogy mindig murván megyek. Is vagy. Igen, de hogy nagyon-nagyon élvezem, meg hát látjátok, hogy azért ez már nyilván más tempó, főleg Jani látta ezeknek az első próbálkozásait, ez külföldön is már más, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit mondtok rá, mert szerintem a gokárt is most nagyon-nagyon jó erőben van, és nyilván nekem ez a rendszer, ami most van benne, ez a legjobb, amit eddig láthattunk. Úgyhogy nem tudom, ki következik, de... Nem sorsoltunk még. Használja egészséggel. Akkor sose... Laci azt mondta, én menjek. Ja, akkor jó, te. akkor... Kisorsoltuk az operatőrök. Ati segít, mert hogy az övet picit rá kell tenni, meg Meg vedd fel a bordavédőt. Meg van bordavédő, azt vedd föl, mert az... Jó. Nekem most tök biztonságos vezetni, tehát látszik, hogy bármikor beugrom és alapvetően meg. Óvatosan figyelj. Persze. De nem is akarja tönkretenni, nem akar hibázni. Majd te meggyalázod, ahogy ismerünk. Rommá verted. Igen? 49 valami volt. Ó! Nagyon rendes volt, hagyott nyerni. Majd megkérdezzük mennyire. Hát... De hát ez tényleg most vezetett először ilyet, így kell fékes. Agyban. Marha szar lehet nekik, én ezt el tudom képzelni, marha szar lehet. Főleg olyan, egyébként, amikor szituáció van. Igen. Na akkor kirúgod a homlok felett teljesen fölöslegesen. Na, közben tájékoztass. Rihex, és ez jó hír. Alapvetően nagyon jó vezethető, szerintem tök menő volt. A fék az olyan lassítós. Igen. Tehát az, amit próbáltam mondani, hogy nem jól csinálom, vagy valami, de már oda húztam a kormányhoz teljesen, és azért az nem egy satú, hanem az Kopott ilyen... benne a betét, tehát hogy az elméletileg följebb van, és ugye folyamatosan kopik, és pont úgy van, hogy Franciaországban is vettem észre, hogy a 20 körös futam végére szépen óvatosan fogy el, és akkor egyre beljebb van, és akkor elkezd lassítóssá válni. Igen. Azért, mert az, ami olyan lassítós, és az rémisztő így elsőre, hogy úgy tök gyorsan odaérsz, és hiába nyomod a féket, úgy olyan lassúgatsz csak, az, ami furcsa volt, meg nyilván hát a kezelését meg kell szokni, hogy
hogy itt mindent kézzel csinálsz. Egyébként meg lehet szokni, de azért ahhoz biztos, hogy kell jó néhány kör. Pláne azért ez egy gyors gokár. Tehát És erőben, ugye, mert nektek ugyanilyenetek van, csak első fékkel, hogy erőben szerinted egyébként helyen van? erőben biztos, sőt, ez erősen. Mert egyébként ugye ez új IAME motor, és most azt gondoljuk, hogy most ő most nagyon kajfel. Ez erős, meg sokkal vezethető szerintem. Aha. Tehát a miénk, bár már nem mentünk vele jó ideje, de az sokkal inkább hirtelen jön meg az ereje, és nem ennyire erős. De alatta meg semmi nincs. Aha. Tehát ez sokkal kiegyensúlyozottabb. Aha. Nyilván nem olyan, mint a 4 ütemű. Persze. De nem is tud, hát 2 ütemű nem is tud olyan. De ez egy nagyon jó vezethető ahhoz képest. Tökre örülök, nagyon kíváncsi vagyok, hogy János mit mond. Mert hát ő már ment majdnem ugyanezzel az átalakítással, de hát másfél kört. Nem tetszett neki? Ki állt? Kiállt. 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 Ott, ahol volt. Hát, mondjuk úgy, hogy rövidített a pályán sokat. Tehát 2-3 visszafordítót így keresztbe átvágott. De jó volt. Kiállt a bokorba? Nem, egyébként azért az ő ügyességének volt köszönhető, hogy nem verte fel Ivancsájt. Azért munkás vele menni, minden elismerésem. Jó, a szervó az nekem nagyon sokat segít. Igen, most le volt kapcsolva, de tök mindegy, attól még koncentrálnod kell, meg azért úgy történnek a dolgok. Meg a fő probléma, hogy már nem lassú, meg a 20 kör. Igen, az rengeteg. Meg az egy nap alatt 3x4x20 kör. Én mindig azt szoktam mondani, hogy a délután már nincs kedved beülni. Biztos vagyok És egy újabb futam. És biztos vagyok. Rajtójel, legyél képbe, ne hibázz a rajtnál, harcolj végig, tizedekért tartsad, igen. Az kőkemény. Igen, úgyhogy hát pont ezt mondtam, hogy a mostani az idei verseny volt az első olyan, amikor tényleg azt gondolom, hogy már kemény autóversenyzés volt, nem túlélés. Igazándiból ezt kéne edzened, hogy egy edzésnapon 3x4x 5x 20 köröket. Igen. És nézni az adatokat, hogy tizedeken belül legyen. Most, vagy szóval... múlt héten Brookba voltunk, 70 kört mentem, és 48-2 és 48-8 között volt minden. Na, szóval jó. Az már jó, tehát hogy nagyjából mostak össze. Tehát, hogy újját. Hát ezt elhiszem. De ez edzés. Abszolút. És ez, amit szoktunk mondani, gokártra, általában gokártra lehet edzeni. Mert ezeket az izmokat semmi más nem. Igen, ez nagyon kemény. Meg tényleg ezt a fajta koncentrációt, amit ez igényel. És melóban a kettő között mekkora a különbség szerinted? Van, ugye? Van, tehát azért a bőven, versenygokártot sokkal nehezebb, igen, melósabb igen. irány. Tehát ez hobbi gokárt, tehát sokkal könnyebb vezethetőségű. Ami teljesen jó, mert így is kell, hogy legyen. Igen, persze, hát nyilván. Jó, jön! Na! Volt 49 nekem, neked 51. 49,850. Akkor meg kell tudnunk, hogy az enyém pontosan mennyi volt. Akkor elmondott a három időt egymás után? Köszi. Igen. BZ ideje 49,751, Csabi ideje 51,935-ös, és Jani ideje 49,857. Egy tizeddel én nyertem! Én nyertem egy tizeddel, köcsög! Az a rajtban maradt! Jó van! Mindig könnyű ráfogni. Miért nem indultál el? Ilyen barátok mellett nincs szükség ellenségre, mindig mondom. Az a baj, hogy Attila mindig tök jó dolgokat mond, de mindig csak amikor elbasztam, utána jut eszembe, hogy ezt nem így kellett mondani, szólt is. Milyen volt az élmény, Jánosom? Hát nagyon jó. Így, hogy tudtál is menni gyorsan. Ugye mondta, hogy először kicsi gázt adjak rá, és utána húzzam rá, és hogy túl nagy volt a rajtnál az első gáz. És ugráltam előre, hogy mondta, csak akkor is fulladt. És utána eszembe jutott, hogy ja basszus, visszaengedtem, egyből erőre kapott, és utána már ment a dolog. Azt néztem, hogy a pálya első felén
olyan kedvesebb voltál, viszont ezen a részen már kőkeményen behajigáltad mindenhova, hogy kell, meg nagyon szépen jötték ki a célkanyarból, pontrázóig, ahogy kell, tehát hogy le a kalappal. Igazából kanyarról jön meg az az érzés, hogy hol van az a fék. Tehát, hogy tudod, igen, ezt mondja a Csabi is, hogy a fék. Igen, mindig ez hiába már vezettem a tiédet, ugye már a régebbit is, meg ezt is. Mindig az van, hogy ugye itt fékezek, és ugye csomó helyen nem is kell fékezni, csak persze, az a biztonság érzet, hogy meglegyen, és akkor már én tudtam, hogy ide kell nyúlnom, ha fékkel, és ott volt az, hogy végre úgy lassítottam, hogy egy kicsit ugrált, meg egy icipicit nyikorgott. Aha. És akkor jó, most már ösztönösen jól fékeztem, akkor most már itt akkor nyomom neki, mert ha baj van, akkor eszembe jut, hogy itt kell fékezni. Én amikor parázok, akkor inkább ballábat nyomok hozzá, de már nem engedem el a gázt. Tehát azt is Atti megtanította, hogy igen. Az nincs. Igen. Tehát az nincs visszaengedve. Régen az volt, hogy elengedtem, aztán hozzáfékeztem. És most már nagyon sokszor, ha nem érzem magam biztonságba, akkor csak megbalozom igazándiból. Hát itt is ugye egy picit elúszott, és akkor mondta, igen. Hogy ne foglalkozzak vele, és kijön. Tehát jó, nagyon erős, tök erős, tehát erősebb, mint volt, az érződik. Hát biztos, hogy az új motor jobb, meg azt mondja Csabi, hogy a tieteknél is valószínűleg az erősebb. Igen, szerintem erősebb. Biztos vagyok benne. Akkor Atti, nagyon szépen köszönöm, hogy ilyen erős a gokártunk. Nektek, hogy kipróbáltátok, magamnak, hogy végigcsináltam, nektek, hogy végignéztétek. Meg, hogy te nyertél. Igen, egyébként gratulálunk. Jó, hát köszönöm szépen. A Csabi elengedte, azt tudom, de te legalább nyomtad rendesen, tehát hát téged talán. Próbálkoztam, hogy valamivel, de tudtam, hogy meg fogsz verni, de azt nem hittem, hogy csak ennyivel. Azt hittem direkt... leszarozott a barát, láttad? Ennyi. Szép még szó, nem? Igen. Úgyhogy ugrál a rajtba, hogy mindent megcsinál, hogy nyerjen. Én meg le vagyok hódva, mint egy szarmarad. Köszönjük, hogy itt voltatok, jövő héten találkozunk, addig Facebook, Insta, YouTube. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.